Srácok, úgy látom, hogy nem lesz semmi ebből a bicikliből, mert túl nagy a lánc. Szerintem mondok pár tippet, hogy ezt mindig takarítsátok ki, mert így fog lötyögni. Úgyhogy takarítsátok ki. Meg ugyan bizony ezt is. Ez a kis gec. Ez. Hú, passz meg. Azt. Onnan is, meg innen is. Úgyhogy most egy kicsit leteszem a kamerát ide. És meglássátok, hogy mit takarítsatok ki. Így. Ott van. Ez kis geci. Ez nagyon gec. Ó, de felbaszott. Úgyhogy ezt mindig takarítsátok ki, mert nem felrestek úgy, mint én. Úgyhogy és akkor mutatom, hogy kell egy váltót eldobni. Úgy. És ez egy megoldás. Eltökölődjetek annyit. Fogjátok, azt főszöt basszátok, az jó van. Majd vesztek más biciklit, az jó van. Kész. Ez volt a part 4, azt hiszem, úgyhogy csapassátok a lájkot, csapassátok a lájkot, meg a feliratkozást, úgyhogy jön össze 100 000 feliratkozó. Úgyhogy én szerintem még nem jön össze, úgyhogy legyen inkább 100. Csumi!